Valahol Erdélyben van egy kis város. Ez a város nem szép, nem is híres, de még hideg is. Mégis boldog emberek lakják, szabadok, üdék és kedvesek. Ők sem tudják, mi ennek a titka, csupán elégedettek. Nem vágynak többre, mint egy igazi székelyember, egészségben vígan élni. Ez utóbbit Csíkszereda hangulat felelőse végzi. Hiszem, hogy nincs olyan csíkszeredai, aki még nem hallgatta a Fun FM vidám műsorait, vagy nem keltette fel figyelmét a jótékonysági akciói. Csak egy nevet kell mondanom, és minden világossá válik. Ez a név nem más, mint Günther Otto. Nincs Fun FM Otto nélkül, és nincs Otto rádió nélkül. Neki köszönhetjük a mindennapi friss híreket, kellemes zenéket és jó hangulatot bárhol a világon. A mai nap folyamán változóan felhős égbolt mellett szürke, borongós és csapadékos időre kell számítani, esőzések alakulnak ki a térségben, illetve a magas hegyvidéken havas eső, havazás sem kizárt. A hőmérsékleti értékek alakulását tekintve Csíkszeredában jelen pillanatban 6 fok van, a csúcsérték a 8 fokot is elérheti. Hírekkel legközelebb egy óra múlva jelentkezik a Fun FM hírszolgálat. Büszkék vagyunk rá, büszkék vagyunk, mert társadalmi felelősséget vállal irántunk, a férfiak egészsége vagy a szegény sorsúak iránt. Több különböző mozgalmat szervez ennek érdekében. Ilyen például a Movember akció, emellett az Együtt egy szebb karácsonyért figyelemfelkeltő gyűjtés. Nem értem, miért igyekeznek az emberek mindenáron megosztani a nyilvánossággal a gondolataikat. Elfelejtik, hogy az ismeretlenség hatalmat ad? Mondta Bensky még a 20. század elején. Ottónak a rádióhallgatók nem a nyilvánosságot jelentik, mint inkább a célját, az ösztönzést, hogy van kinek műsort készíteni. Otto a rádiónak él. Mikrofon nélkül nem tudja elképzelni életét. A rádiózás neki nem munka, inkább egy belső kényszer, egy szenvedély, hogy adjon ezáltal nekünk, a rádió hallgatóinak valamit. Egy dallamot, egy üzenetet, akár egy derűs műsort. Szeretjük a megszokott dolgokat, így biztonságba érezzük magunkat. Bele sem merünk gondolni, mi lenne, ha egy reggel nem Otto derűs hangjára reggeliznénk, vagy kezdenénk a napot. Stúdióba való látogatásomkor rengeteg dolga volt, mégis szakított rám időt. Tudja, mit jelent egyetemistának lenni, hisz szapienciás diák volt kommunikáció szakon. Kíváncsi voltam egyetemi éveire, de főképp, hogy volt-e elmaradt vizsgája. Szapis voltam, igaz, hogy 6 év alatt sikerült elvégezni. Időközben váltottam egy kicsit ott a mellékállásaim között, és fagyasztanom kellett, de megcsináltam, végül is sikerült. Volt egy csomó vizsgám elmaradva, persze, hát attól egyetemista az egyetemista, hogy néha elhalaszt egy-két vizsgát, nem? Hát ez ettől szép. És figyelem, kommunikációs hallgatók, Otto nektek is üzen. Én úgy gondolom, legalábbis én tapasztalatból mondom ezt, kommunikációs szak azoknak való, akik tényleg késztetést éreznek arra, hogy kiálljanak emberek elé, beszéljenek, hogy akár egy kamera folyamatosan figyelje őket, vagy van mondani valójuk és hozzászólnak emberekhez, mert különben ezzel a szakkal úgy nem tudnak mit kezdeni. Ha már Csíkszeredáról beszélünk, a csíki személy sem maradhat ki. Aki csíki, legyen csíki bulletinje, vagyis bicskája. Vajon Ottónak van? Csíki nincs, svájci van. 2 is. Elmondása szerint más munkahelyen nem tudná elképzelni magát. És mi lenne, ha nem rádiós? Sajtószóvivő. Rádiós munkája mellett konferáló és programigazgató is. Több különböző rendezvénynek adta a hangját, például gólyabálók, könyvbemutatók. Programigazgatóként csatlakozott a Movember akcióhoz, mert fontosnak tartotta az egészség megőrzését.